Helyreigazítás. Kedves nézőink, mielőtt elkezdődne ez a videó, szeretnék kihangsúlyozni, hogy nem volt műanyag edény 1917-ben, és a filmünkben használt műanyag edényt nem volt lehetőségünk kicserélni, miután az iskolában kellett forgatnunk, nem tudtuk előre a feladatot, emiatt készülni sem tudtunk rá a megfelelő edénnyel. Jó szórakozást! Ez mi? Szerintem ez egy időkapszula. Tényleg? Be van kapcsolva, működik. Nézzük meg! Próbáljuk meg megnézni, jó? Gyere! Igazodj! Vigyázz! Tiszteleg! Balra át. 1, 2. Katona. Tudja, merre van a bal? Nem. Ez 10 fekvőtámasz. Ütemezett fekvőtámasz. És le. És fel. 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 Fölállhatsz. Igazodj. Most jobbra át. 1, 2. És menetel. Bal. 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 Állj. Most jobbra át. 1, 2. És a napot egy 10 kilométeres futással zárjuk. A tapsra indulhattok. Vigyázz! Tiszteleg! A mai gyakorlatnak vége. Oszolj! Ezennel a tárgyalást megnyitom. Az ügyfelemet senki se látta a vádlott telkén. Saját gyermeke állította, hogy vérmaradék volt a kezén, de a gyereke nem beszámítható, ugyanis tébújult. Bíró úr, erre semmilyen bizonyítékunk sincsen. Az összes kihallgatás során a gyermek teljesen épelműűnek tűnt, semmi problémája nem volt az elméjével. Ám azonban lehet, hogy a feltett bűncselekmény önvédelem volt. A hallottak alapján az esküdtszék most félrevonul, és meghozza az ítéletet. És most meghallgatom az utolsó szavakat. A védelem állításaiban annyi valóságos dolog volt, mint abban, hogy előveszek egy kalasnyikot és mindenkit lelövök a terembe. Szóval érti, bíró úr? Továbbra is tagadjuk a vádakat, hiszen a vádlott mentális problémákkal szenved, ezért kérvényezzük, hogy pszichiátrián kezeljék. A döntés pedig a következő. Az esküdtszék bűnösnek ítélte a vádlottat, viszont a háborúra való tekintettel és a mentális problémákkal figyelembe véve a Preisic szanatórium állandó lakójává tesszük büntetésképpen. És ezennel a tárgyalást berekeztem. Szép jó napot kívánok! Tudja, milyen évet írunk? Hát ha minden igaz, 17-et, de már a háborúk éveiben elvesztem.
Igen, 1917-et írunk. Akkor ön mikor érkezett ki ide a frontra? 15-be soroztak be 21 éves legényként, most 23 éves kemény férfi lettem. És mit gondolja, megnevelte őt a front? Önt? Vagy már ezek előtt is keményen legény volt? Más lettem, nehezebb lélek és éhesebb. Milyen az ellátás itt önöknél? 4 napja nem ettem normálisan, de most valami csoda folytán lett normális ételem, így most jól szeretnék lakni, de önnek is válaszolok néhány kérdésre. És volt otthon, mióta besorozták a frontvonalra, egyébként találkozott a családjával? Nem. Azóta, mióta besoroztak, nem voltam otthon. Sajnos. És a családja az mit akar egyébként? Vannak gyermekei, felesége? 2 szép szerecsényfiúm van, de a feleségemről nem tudok semmit. De egy gyárba dolgozik. Hát értem. És a munkaidő ez egyébként hogy néz ki? Vagy hát, hogy egy nap mennyit vannak kint szolgálatban? Mennyi időnként váltják egymást? Egész nap a fronton vagyunk, napi 8 óránál többet nem alszunk. És még egy olyan kérdésem lenne, hogy mentálisan mennyire megviselő az itt lét, az itt lévő élet gyakorlatilag, ha már 2 éve itt van. Nem próbálok arra gondolni, ami a fronton történik, és próbálok minél jobban a belső békére törekedni, mint hazafi. Good morning to you. I'm a reporter from the War Lines who had an interview with your dad a few days ago, so I thought I will visit you in the heartland. What's up with you? If I'm correct, your dad left you 2 years ago. What happened with the family after he left for the war? Milyen nagyobb változások estek azóta végbe? It has been a horrific 2 years. We thought of our dad every day. We don't know what's up with him. We hope he will come back in a good shape and healthy. We have 5 acres of land. I work there. I take care of my brother. Our mom is working in the factory. They make ammunition there. We are waiting for the war to come to its end. It would make me happy. Gyárban dolgozik. Lőszeresnek. Yeah, I'm sure of that. 2 years is a lot, a very long time. I think you can't imagine what your dad is going through right now. It's horrific. What about you? The truth, the last 2 years has been an eternity. The war. We never know if they come to us, hurt us, or We don't know what will happen to our mom. She works with dangerous materials. We don't know if these chemicals will harm her. Will everything be fine? We don't know what will happen in the next few years. Thank you. It was a pleasure talking with you. Good luck in the future. Goodbye. A szarajevói merénylet. Kódolt üzenetek? A nagy találkozás. Fura öngyilkosság? Lenin. A Lusitánia elsüllyedt? Renault tank. Ferenc Ferdinándot és feleségét meggyilkolta a Fekete Kéz titkos szervezet egyik tagja, Gavirlo Princip Szarajevóban lőfegyverrel történt a gyilkosság. Kódolt üzenetek begyűjtve. Jürgen Klein alezredes kódolt üzenetekhez jutott, melyek koordinátákat tartalmaztak 2 európai városról. Az egyik Amsterdam, a másik Budapest. Ki tudja miért. 1 évvel később újabb üzenet volt, amely bombatámadásról szólt, az meg Londonba. Az 1917 áprilisában az alezredes találkozott egyik forrásával külföldön, és a határt Temesvárnál lépte át. Alfred Reidl öngyilkos lett, miután egyes források szerint kihallgatták, és otthonában fejbe lőtte magát. Erről aztán van is egy videónk, mindjárt bevágjuk. A döntés a tiéd.
1917 májusában az alezredes Pétervárra repült egy titkos találkozásra, ahol Lenin is tiszteletét tette. Kíváncsiak lehetünk, milyen beszélgetés zajlott le ott. Lusitánia. 15 május elején Liverpoolba útnak indult egy utasszállító hajó, majd egy német tengeralattjáró lelőtte. Ki tudja miért. New Yorkig ment volna, de hát mégsem. És valami 1201 embert halt meg, ha minden igaz. Hát a háborús bűnök csúnya dolgok. Állítások szerint még Churchillnek is köze volt az ügyhez. Ezek az angolok. Az első világháborúban a Renault FT harci kocsi a franciák egyik legsikeresebb innovációja volt, mely a kezdeti fázisban az alezredes megszerezte a makettasztalról a kísérlet eredményeit, mellyel megtudta, hogy a tank álló helyzetben 85 km-es hatótávban képes lőni. Mi holnap is itt leszünk. Na és ti itt lesztek?